Isten, szép jó napot! Áldjon Isten, szép jó napot! Tudjátok-e, hogy én Erdély országból jöttem, és hogy Erdély ország itt van nem messze, ahol a jó Istenke teremtette. Azokkal a nagy hegyekkel, mutassátok meg mekkora hegyekkel, felműztek, néznek, mint a lőtt medvé, de mégsem. Maga a hátra szép nagy kér. Látom a turisták, és megjöttek a hegyekbe a fotózkodnak. Ugye ennek már medve nem vicc, hanem fut. Völgyek, s patakok, s a jó Istenke lehelt oda. Finom, friss levegő, s nem felejtett oda potyantani székely embereket, és hogy legyen, akik bészívják azt a finom, friss levegőt. Ne maradjon csórén fenn az égen, már még megaszalódik, mint az aszuszilvas, olyan csancsogós. Na jó, köszönjük szépen! Farkas komárda, eldugjuk a sűrű erdőbe! Neki ott a helye! Nehogy bémasszon a sűrű erdőbe, hogy a farkas lefotózza, majd kibírjuk, jó? Na, és a másik csihány csippe csúré lábacskámra pedig a székelyembe, Jóska bácsi bögözről felismerik. Bögözön felismerték a gyermekek, azt mondták, édesapám, barátok, és tényleg ott volt Jóska a közönségben, hogy azért, hogy Na de, Jóska, tényfogomra.